Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. Ez egy random napi vlog lesz. Egy nappal előbb indítom, mint ahogy ez a vlog igazából be fog indulni. Méghozzá azért indítom egy nappal hamarabb, hogy lássátok, hogy honnan is indulunk. Bár a címbe valószínű be fogom írni, portréfotózásra készülök, aminek konkrétan holnap lesz a napja, és egészen 1 órával ezelőttig úgy volt, hogy le kell mondanom, mert tegnap arra keltem föl, hogy folyik az orrom és köhögök. Na hát tegnap az lett, hogy magamba toltam nem tudom hány liter ananászlevet, begyógyszereztem magamat, orba-szájba ittam a teákat, és rengeteget pihentem. Természetesen vitaminoztam is, és ma reggel úgy keltem föl, hogy újra erőre kaptam, úgyhogy ezt a videót mégiscsak meg tudom csinálni, mert hogy képzeljétek el, hónapok óta megvolt már, inkább hetek óta a holnapi időpont, mert hogy egy nagyon aranyos fotós és az ő asszisztense nézik a videóimat, és felajánlottak nekem egy portréfotózást, és hát nagyon örültem a lehetőségnek, de egyből a szóba jött az, hogy oké, de hogy én nem pesti vagyok, stb., és mondták, hogy rugalmasak járnak itt Debrecenbe, és hát megbeszéltük a holnapi napot. Aztán később kiderült, hogy igen, október 18 szombat munkanap, iskola is van, úgyhogy nekem így brutálisan át kellett szerveznem azt, hogy én egyáltalán el tudjak menni, és mikor ez már megtörtént, hogy azt így leszerveztem, akkor ez a betegség a legrosszabbkor jött. Párom itthon van 1 hete betegen, és akkor persze mondtam is neki, hogy tudja, hogy tőled kaptam el, de ez ahogy jött, el is ment, szóval én szerintem csak meghűltem, valami hideget ihattam, hogy nem voltam úgy felöltözve, de akkor most úgy döntöttem, hogy miért is nem mennék, hiszen semmi bajom nincs, és az elmúlt 1 óra azzal telt, hogy próbáltam összeválogatni szetteket, bár portréfotózás lesz, igazából szerettem volna így csinosan felöltözni, mert mégiscsak ez bekerül majd a családi albumba, és majd meg tudom mutatni később a gyerekeknek, vagy az unokáimnak, hogy nagyanyátok így nézett ki 38-39 évesen. Úgyhogy igazából ide berakom nektek ezt a szettet, amit összeválogattam, tehát lesz benne egy alapdarab, amit most legutóbb rendeltem a Sincere-ről. Ezt kombinálom egy nagyon vastag harizsnyával, és 2 kabátot is raktam be, vagy rakok be. Az egyik egy szövetkabát, amit sose szoktam hordani, de nagyon nőies, szép válkitömése van. A másik pedig a Burberry, ami annyira, hát ilyen stílus, az én vagyok igazából, és mivel őszi fotózás lesz, őszi táj, ezért úgy gondoltam, hogy még akkor berakom a zöld garbómat, meg a kedvenc leopárd mintás felsőmet, szóval nagyon szép színekre számítok. Nagyon jó lesz a háttér, nagyon jó lesz a környezet, és egyébként szabad kezet kaptam, így debreceniként, hogy hova érdemes menni ilyenkor őszi fotókat készíteni, és én mondtam a fotósnak, illetve az asszisztensével, akivel beszéltem, hogy én szerintem menjünk a Békástóra Nagyerdőre, mert egyrészről gyönyörű, a másrészről gyönyörű, szép a táj, rengeteg színű fa van, illetve lehetőség. Nagyon-nagyon ritka, hogy én ilyen helyre megyek, sőt, igazából soha nem voltam még, mióta felnőtt vagyok. Még annyit el akartam mondani, hogy fiatal koromban többször voltam fotózáson, ugye én jártam egy modelliskolába, nem sokáig ott hagytam, többször voltam a helyi újságnak a hátlapján, úgyhogy igen, nem áll tőlem ez távol, tehát voltam már profi fotósnál, de az 10 évesen volt, és nem 2 gyerekes anyukaként, és hát szerintem ez egy tök jó lehetőség, megörökítjük magunkat, és kíváncsi vagyok, hogy mit hoznak ki belőlem. Egy fotós nyilván szakmabeli, ő jobban látja, hogy mi az, amit ki lehet emelni, vagy mi az, amire rá kell fókuszálni egy fényképnél, és én meg nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyenek lesznek az eredmények. Ez nem reklám, tehát senki nem kért meg, hogy én most erről beszéljek, de mivel annyira nem egy mindennapi dolog az életem, úgy gondoltam, hogy beavatlak titeket, meg hát ha másnak ez érdekes, de majd meglátjuk, hogy alakul. A lényeg az, hogy most bejelentkeztem így ilyen lecsapzott, lepusztult állapotba, mert hogy ma még vár rám egy pizzasütés, és nyilván addig nem akarok hajat mosni, aztán holnap délelőtt egy főzés, és aztán belecsapunk a készülődésbe. Holnap fogok bejelentkezni legközelebb, de majd rakok ide be képeket, mert este pizzát sütök, és akkor holnap ebből a fejből, ebből a csúnya hajból, és csúnya arcból, és mindenből egy nagyon szép arcot fogok varázsolni, egy minimális sminket fogok felrakni, nem szeretném, hogy a smink vigye el a fotókat, hanem egy természetes megjelenést szeretnék úgy, ahogy meg is szokhattatok engem.
Úgyhogy ha van kedvetek ezután a hosszú bevezető után, akkor tartsatok velem, megyek, készülődök pizzát sütni, és találkozunk holnap ugyanebben a vlogban. Sziasztok! Nagyon gyors bejelentkezés, kb. 8 percem van, hogy odaérjek a fotózásra. Összeszedtem magam, bementem a Lidlbe, az asszisztens csajnak, illetve a fotósnak is vettem egy-egy Sherry Queen-t. És tegnap még a pizzasütéssel kapcsolatban képzeljétek el, nagyon jól sikerült a pizza, egy dolgot leszámítva. Kimaradt belőle a só, úgyhogy nagyon-nagyon sótlan volt a tésztája. Reggel még maradt, és még maradt estére is. Na megyek most már, mert sok a duma. Izgulok nagyon. Bocsánat, de
Nézhetsz nyugodtan arra, nézheted ott a távolba azokat a akármiket, meg a vizet is készítheted nyugodtan. A kacsákat. Aha. Sőt, a testből egy kicsit csaljunk, hogy így fordulj visszafele. Igen. Ki fog tekeredni a nyakad jobban a helyéről, de így most nézz abba az irányba, mert aha. Igazából csak eljössz, aztán is csináljuk. És most pillancsodok. De jó, hogy na most és közben pillanthatsz oda is. Fel is, ez így is van. És ide is. Ezt hiszem, hogy a csukott szemből kinyitod, akkor egy pillanatra, hogy leesik a maszkja az embernek, tudod, és hogy... Hol vagyok, merre vagyok? Csináljuk azért ebben, hogy az állóban elhoznak. Már elbocsol, hogy vagyok már a jobb oldali kezedet. Ugye, a fotózás nem mindig iránytévesztő mindenki, én is meg, aki fotózok, és ez tök érdekes. Akkor meg is foghatod ott a barbulat vele, hogy ilyen nagyon ilyen természetes legyen. Haját a szél és ez. Csak megnézzük, hogy áll neked ez. Ez már tényleg ilyen a modellesebben. Hú, ez nagyon szép. Aha. L'Oreal, mert megérdem. Így van. Az nagyon szép volt, hogy abban az irányba történetották. Tehát úgy is lehet, hogy törzsből így fordulsz, meg én szeretek kitörni az emberek nyakát, hogy fordulj. Ja, és akkor most nézd abban az irányba. Aha. Kérdez, hogy és így kitekerted a nyakad abban az irányba, hogy megbillentetted a fejet, így kijött ugye a nyakvonalad is, az ilyen marha jól néz ki. Egy kicsit bekönnyezett a szalomkájától. Annyira nem látszik azért, mert eszi a gép. Most szépek a színek, úgyhogy védtek kihagyni azt, hogy egy párat legyünk azért. Megint marha, az nagyon szép, hogy fölnézel. Pillancsod. Pillantasz megint magad mögé. Aha. Szépen ragyog a hajad, hogy a nap megsüti hátulról, így körbe az ott üvetet hajfény. Igen, még egy picit, mert ez egy szép spot. És most ide is pillanthatsz. Ha leteszed a kezed, így rádöntöd a fejed, megnézzünk egy ilyet is. Maradj ott. Aha. Keverem, várjál. Jobb kezedet, igen. És akkor felé legyen a jobb kezed, de kitekeredsz így testből felé, hogy erre legyen a kezednek a vége. Ide? Aha. Ráteszed így a fejed a kezedre, és akkor rápihentetnéd egy kicsit. Akkor megnézzük, hogy néz ki. Ez jó karakteres. Nézhetsz abba az irányba fölfele az égen. Ilyenkor csak a szemfehéreddel játszok, hogy mennyi látszódjon belőle, tudod, és most pillancsod egy hát ez ilyen színésznős már szerintem helyenként. Most akkor így csak így álljak meg? Hát megállhatsz, és kicsit keresztbe lépsz, szép csavasan, akár rá is nehezedhetsz az első lábadra, teljes súlya, hogy így ki is nyújtatod akár. Vesz egy lépő mozdulat benne. Aha, szuper, fordulj így törzsből, még, és akkor most fordulj vissza, hogy lejátszol.
Szuper jó. Még egyet indul. Pont lemaradtam, basszus. Asagad. Nézhetsz a tó irányba is. Jöhetsz? Azaz. Egészen lógathatod a fejed egy picit, így előre billentve. Aha. Ez szép, hogy így meghúztad magad, így hogy ülsz, és egy kicsit így homorított te hátra, ez nagyon szép ívet adott neki. Látod? Homoríts hátra, szép. Hú, de magány. Szuper jó, és ez most nagyon szép itt a fény, és most ki kell facsarjuk ezt a pózt mindenféleképpen marha jól. És hajolj előre megint ebbe a pózból, ahol előbb voltunk, és abba az irányba néz. Hát sziasztok! Itt a videó végén jó nagy vállakat csináltam magamnak, végeztünk a fotózással, egy picit fújt a szél, illetve azt gondoltam, hogy hidegebb lesz, de hál' Istennek kisütött a nap. Matyi és Fanni nagyon-nagyon kedvesek voltak és aranyosak, és több helyszínen is zajlott a fotózás. Eleinte egy picit izgultam, hát reszkedtem kb. Mint a kocsonya, de aztán feloldódtunk tényleg, és tényleg már olyan helyszínen volt a fotózás, a Békás-tó közepén, ahol eljárkálnak az emberek, mert egy fő útvonal, és nem zavart abszolút, hogy ott néznek. És el is feledkeztem arról, hogy látják, hogy fotóznak. Úgyhogy nagyon-nagyon jól éreztem magamat, nekem ez akkora löketet adott, és hatalmas élményt, hogy nagyon-nagyon kíváncsi vagyok a fotókra, ami pár napon belül kész lesz, és nem tudom, hogy a videó melyik részében rakom be, vagy ezelőtt az etap előtt már láttátok, és akkor ti tök jó, hogy láttátok, én viszont még nem. Na közben jöttek mögöttem, úgyhogy leállítottam a felvételt, extra sminket nem raktam fel, kétféle kabát volt rajtam, és ez a kettő felső felváltva, illetve felgumizott haj és leengedett haj, semmi extra, nagyon jól éreztem magamat, és azt akartam mondani, hogy Matyi nagyon mobilis, és a párja is, tehát láthatjátok, hogy ide is eljöttek fotózni, egyébként győriek, de az ország bármelyik részére mennek, és nagyon-nagyon jól éreztem magamat, abszolút felszabadultam. Nekem egy hatalmas élmény volt, amiért nagyon hálás vagyok Fanninak és Matyinak, és szerintem nagyon profi munka lesz majd ebből. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy ők az arcomnak melyik része az, amit úgy ki tudtak emelni, vagy meglátják azokat a dolgokat, amik előnyösek nekem, és szerintem minden nőnek jót tenne egy ilyen portréfotózás, úgyhogy ha esetleg van kedvetek egy ilyen portréfotózásra menni, akkor én nagyon ajánlom Matyékat nektek, ez nem reklám, még egyszer mondom, tényleg ők azért kerestek meg, mert szeretik a videóimat, és közben meg fotózással foglalkoznak, úgyhogy a kettő az egyben, nekik is szerintem egy élmény volt, hogy találkoztunk, és nekem is hatalmas élmény. Ettől függetlenül a videó alatti leírásba lerakom a linkjüket, az elérhetőségüket, az biztos, hogy győriek, de nagyon mobilisak, úgyhogy szerintem akár egy ilyen ajándéknak el tudok képzelni egy ilyen élményt, hogy mondjuk, ha te egy férfi néző vagy, akkor a kedves feleségedet megleped egy ilyen portréfotózással, vagy mint lányként az édesanyádat, szerintem nagyon-nagyon szuper, és pont az a lényeg ennek a fotózásnak, hogy a természetes vonalainkat emelik ki, tehát én is, ahogy láthatjátok, nagyon minimális sminkkel jöttem, és szerintem a végeredmény biztos, hogy nagyon jó lesz. Én ezeket a fotókat ki fogom majd nyomtatni, és belerakom egy albumba, és amikor idős néni leszek, akkor visszanézem majd, hogy de jó is volt ez a fotózás, mindig kedvesen fogok visszagondolni rá. No, nem csacsogok, nem fecsegek, mert közben a fáról lehullik az összes levél, mire én ezt elmondom. Remélem tetszett nektek ez a videó, ha igen, dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek még, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Találkozunk egy következő videóban, legyen szép napotok, sziasztok!